Faludi György. Óda a magyar nyelvhez. Kéri Pálnak. Most, hogy szobámban ér az est sötétje, te jutsz eszembe Szent Gellért cselédje, s ajkad, melyről az esti fák alól először szólt az ének magyarul. Arcot tatár emléke már ködös, de titkunk itt e földön még közös, s a te dalod zsong minden idegenben, itt idegenben. Magyar nyelv, vándorutakon kísérőm, sértett gőgömben értőm és kísértőm, kínok közt, gondjaimtól részegen, örökzöld földem és egész egem. Bőröm, bérem, bírám, borom, míg bírom, és soraimmal sorsom túl a síron, kurjongó kedv, komisz közöny, konok gyász, mennyei bodgyász. Magyar szó, ajkamons gégém, lazán vont hangszerén lázam, házam, hazám, almom, álmom, lovacskám, csengős szánom, és dal a számon, mit kérnek majd számon? Nincs vasvértem, páncélom, melvasom, de berzsenyivel zeng a melkasom, s nem győz le ellenség, rangomra törvén, sem haditörvény. Jöhetsz rám méreggel, törrel, ékkel, de én itt állok az ékesigékkel. Árkombokron kergethetsz hétvilágnak, a hangutánzó szók utánam szállnak, mint sustorgó füzesbe font utak fölött alkonykor krúgató ludak. S minden szavamban százszor látom orcád, bús Magyarország. Kihalt gyökök, tőzeggel súlyos rétek, ahol a fák, mint holt igék kiégtek. Ős szók, a szemhatárról századok ködéből még derengő nádasok, gyepűs vápákon elhult katonák, s ti bíbicek, bölények, battonyák, miket vadásztak vén csíjehajókról, lápos aszókon. Magas hangok, szöcskék és tücskök rétje, mély hangok, alkonyviola sötétje, káromlások veszejtő vadona, mondatszerkesztés, pogány, pagonya, kötőszók, sok-sok illanó fodor, s hangsúly, te vidám hangsúly, te komor, lelkünk dolmánya, szőtteses, világszép, s búzavirágkék. Múlt téje, történelmünk varjú szárnya, karók, keresztek és bitófák árnya, s melléknevek, gazdag virágbarázdák, busák, buják, burjázók és garázdák, melyik vidám faeke nyomtatott? S ti mellé rendelt kurta mondatok, mint paprika, ha füzére vereslő lóg az ereszről. Ragok, szegények szúrtos csecsemői, kapaszkodtok, s nem tudtok nagyra nőni. És E betűk serege, fekete mezőn zsellérek koldus menete, s ti kongó-bongó helyhatározók, kukoricásban jó irányt hozók. Ban, ben, bim, bam, toronyból messze hangzó, könnyű harangszó. Jelentő mód. Az aszály mindörökre ráült a szürke megrepet rögökre. Magánhangzó illeszkedés, kaján törvénykönyvé Verbőci Gyúr talán. Mi vagy? Füllet ötöt fél százada, robotba tört paraszt alázata, vagy összhang, mely jövendő szebb utakra messze mutatna? És főnevek, ti szikárok is szépek, ti birtokos ragokkal úri népek, országvesztők, elmozdíthatatlanok, s ti elsikkadt felőrölt alanyok, megölt vagy messze bújdosó fiak, hajnócik, dózsák, meg rákóciak. Ó, jaj nekünk, mi történt ennyi lánggal és a hazánkkal? Parasztok nyelve, nem urak latinja, nem grófok rangja, de jobbágyok kínja, magyar nyelv. Fergetekben álló fácska, hajlong a szélcibálta megalázva, s ki fog-e törzsöd lombbal hajtani? Te vagy jelenünk, és a hajdani arcunkat rejtő Veronika kendő, és a jövendő. Magyar nyelv, sarjadsz, és egy vagy velünk, és forró, mint forrongó szellemünk. Nem teljesült vágy, de égő ígéret. Közös jövő és felzengő ítélet. Nem hűs palackok tiszta óbora, nem billentyűre járó zongora, de erjedő must, könnyeinkben úszó, tárogató szó.